közutak biztonsága egyre inkább mindannyiunk figyelmének központjába kerül. Magyarországon a közúti balesetek száma évente 20 000, amelyek során 1000 személy veszti életét. A közúti biztonsági korlátok csökkentik a közlekedési balesetek kockázatát, ellenben nem mindegyik nyújt azonos biztonságot. A közúti biztonsági korlátokat a 13-17-es EN szabvány a gépjárműveket visszatartó képességük szerint 4 kategóriába sorolja, tehát nem minden rendszer ad azonos mértékű biztonságot. A CS Betonvállalat kizárólag a legnagyobb visszatartó képességű közúti biztonsági korlátok fejlesztésével és gyártásával foglalkozik. Olyan közúti biztonsági korlátokat gyárt, amelyek a legmagasabb igénybevételt szolgálják. Ha a biztonsági korlát nem a terhelésnek megfelelő visszatartó osztályban készül, nagy a biztonsági korlát és a hozzáütköző gépjármű roncsolódásának kockázata, valamint a közlekedés más résztvevőinek veszélyeztetettsége. A legmagasabb H4B visszatartó fokozatnak az a biztonsági korlát felel meg, amelyet a TB11 és TB81 vizsgálatoknak vetettek alá. A TB11 vizsgálat a 100 km/h sebességgel haladó, 900 kg tömegű személygépkocsi korlátnak ütközését mutatja be 20 fokos ütközőszögben. A TB81 vizsgálatnál a biztonsági korlátnak a 65 km/h sebességgel haladó, 38 tonna tömegű tehergépjárművet kell visszatartania 20 fokos ütközőszögben. Ütközéskor a jármű nem juthat a biztonsági korlát mögé, és nem is pattanhat vissza róla. A biztonsági korlátrendszer ideális kölcsönhatása biztosítja a jármű kivezetését a korlát mentén fokozatos energiavesztés mellett. A vizsgálatkor a korlátrendszer teljes behajlásából kerül meghatározásra a munkaszélesség, melynek ismerete elengedhetetlenül szükséges a biztonsági korlát helyes használatához. A biztonsági korlát fontos tulajdonsága az ütközés utáni szerkezeti összetartás. Az európai harmonizált szabvány szigorú kritériumok teljesítését követeli meg. Ezek közé tartozik az a kritérium, amely megköveteli, hogy a szétrepülő betondarabok nem lehetnek 1,5 kilogrammnál nehezebbek. A csuklós csatlakozások kisebb erőhatásnál is lehetővé teszik a könnyű kezdeti deformálódást. Ez a tulajdonság a viszonylag könnyű személyautók ütközésénél elősegíti a biztonsági szalagkorlát elhajlását, és ezáltal az ütközés erősségi indexének csökkentését eredményezi. A rendszer deformálódásának növekedésével az elemek közti csatlakozások megfeszülnek, ezáltal a rendszer szilárdsága jelentősen megemelkedik. Ez a helyzet nehéz tehergépjármű ütközésekor áll elő, amikor a korlát deformálódásának növekedésekor megemelkedik a rendszer szilárdsága és annak a nagy mennyiségű kinetikus energiával szembeni ellenálló képessége. A minőségi közúti biztonsági korlát gyártása hosszú műszaki fejlesztés függvénye. Az ütközéskor biztonsági zónát képező betonbiztonsági korlátok modern és rendkívül hatásos eszközei a gépjárművek visszatartásának és sávba terelésének. A közúti betonbiztonsági korlátrendszer statikus teherbírású, szalagba kapcsolt vasbeton elemekből áll, és a súrlódási erő kihasználásával, valamint saját deformálódása által csökkenti az ütköző gépkocsi túlterhelésének mértékét. A korlát elemeinek összekapcsolásához csuklós csavaros csatlakozást alkalmazunk, amely maradéktalanul megőrzi a statikus funkciót és egyszerűen szétszerelhető. A csuklós csatlakozás az egyes elemek összekapcsolásának szabadalommal védett módja. Lehetővé teszi a szalagkorlát íves felállítását már 30 méter sugarú körívtől. Az egyedi csuklós mechanizmussal a rendszer minden biztonsági tulajdonságának megőrzése mellett 80 méter sugarú vertikális ív kialakítása is megvalósítható. A korlát ütközés vagy más módon történő károsodása esetén a csuklós csatlakozás egyszerűen szétszerelhető, a sérült elem kicserélhető, és a rendszer kifogástalan, üzemképes állapotba könnyen visszaállítható.
Az elemek műanyagszálas belső merevítése csökkenti a repedések keletkezését és biztosítja a rendszer tömörségét, így ütközéskor jelentősen mérsékli a betondarabok leválását. Ütközéskor a biztonsági korlát betonanyaga extrém terhelésnek van kitéve, amelyet a normál beton nem visel el. Ezért vállalatunk speciális műanyagszálas belső merevítést fejlesztett ki, amely egyenletesen oszlik szét a betonban. Ez a merevítés alapvetően javítja a beton tulajdonságait a hozzáütköző jármű általi terheléssel szemben. Ezáltal a korlát megőrzi tömörségét, és nem repülnek szét a letört darabjai. Az alapanyag minőségét a CS betonvállalat gondosan figyelemmel kíséri. Kulcsfontosságú a biztonsági korlát funkcionális paramétereinek hitelesítése az Építőipari Műszaki Ellenőrző Intézetnél. Csak a tanúsítvány garantálja a paraméterek maradéktalan teljesítését. Így hát jó utat!